megtört, és már is megismerhettük egy szintén 20 éves fiút, aki 1 éves korában nagyobb érkezett hozzánk. Jelenleg Leont láthatják, aki partunk legmozgékonyabb oroszlán fókája. Különböző ugrásokkal igyekeztünk fókáink természetes viselkedését imitálni, ugyanis a fókacsapatok a természetben, hogy elkerüljék a rájuk leselkedő ragadozókat, különböző ugrásokkal összezavarják őket, és ezzel könnyedén elkerülhetik a támadást. Fókáink kedvenc tápláléka a nagyherin, a makréla, a katelin, de a tintahalat vagy a polipot sem vetik meg. Kedvenc játékukat láthatták a csúszatán. Előfordul, hogy bemutatókon kívül is le szoktak csúszni rajta, vagy akár a tetején szoktak pihengetni, napozni. Az oroszlán fókák